itt ismét jogjump, mert egyszer már felvettem ezt a szutyok videót, de leállt a felvétel. Köszönjük felvétel, és emiatt most minden jó poén oda lett. Na mindegy. Na vegyünk meg a cuccokat, amik Be vagy! Szia! Kamerát ide felrakom. Jaj, jön az a szarágó. Ide bebújunk. Na, hol is van a kicsi kocska? Na jó, ez még viccnek is rossz. Ne ordítsál, már próbálok aludni, te szar. Ódik. Szia! Jó van, haladjunk már, legyen már vége, aztán menjünk vissza a liftbe, te már itt az itt hangoskodik, azt nem tudok nyugodtan pihenni, te. Na végre! Heja, ott áll mögötted egy hülye, meg ott is megy. Nem akarsz rá foglalkozni esetleg? Na végre vége ennek az arnak. Bam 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 bam. Amúgy olyan okos vagyok, hogy 8 órakor veszem fel a videót. De hogyha meglátok egy olyan kommentet, ha csak egy olyan kommentet látok meg, hogy jogjump, miért, és miért ilyenkor 8-kor indítod a felvételt? Ha egy olyan kommentet meglátok, fú, de ha egy olyan komment lesz azon a videón, te, ha egyetlen egy olyan, akkor rohadt mérges leszek. És amúgy már látom amúgy rajtad, hogy azt fogod írni, szóval lebuktál! Engem nem lehet amúgy átverni, látom ám, hogy írnád már a kommentet. Látlak ám. Látom, írni akarod, már írod, hogy ugyan miért 8-kor veszed fel a videót, már látom, hogy írod, látom! Údik. Na jó van, ne hangoskodjunk már, létszi, szeretnek a percepelni.
Haj. Már 5 perc megy. Da-da-da-da-da. Tung-tung-tung. Da-da-da-da. Ó, mi? Ó, na, azért mozog. Mozog, jó van, mozog. Menjünk már! Ó, ne! Ó, ez mindig ide spawnolódik. Ez valami nehezítés, vagy ez tényleg egy bug? Jó van, ne csittegjél már, idióta gyerek. Látszik ott van. Na, akkor eljövünk a sarokhoz. Jó helyen vagyunk. Itt maradunk. Ne, ezt utálom. Ki fog törni? Azt a kurva! A rohadt kurva anyádat! Azt a... Jaj. Oh! Itt van a hülye gyerek. Itt van. Menjél el. Feljössz ide, buzi vagy. Buzi! Jó, megérkezett a kajci gyerekek. Van fel. Dick. A Mansus. Én az Among Us csak úgy hívom, hogy Amonsus. Na, járunk. Jön az impostor hang, aztán legyen menekvés. Na végre elkezdődött, hogy rohadjon meg. Ha feljössz, buzi vagy. Buzi! Vigyázzatok, ez buzi! Ja. Na de ennyi is lett volna, köszönöm, mert néztétek ezt a videót. Ha tetszett, nyomjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel. Sziasztok!